Halihó, sziasztok, szép napot kívánok mindenkinek, én Teee-I vagyok. Folytatjuk a Mass Effect 2-t. Ugye legutóbb megcsináltunk egy mellékküldit, vagy kettőt, és most ugye... milyen sok minden van itt, vannak itt valami újak, igen, ugye beszéltünk két új csapattársal is, ugye Mordinnal és Jackkel, akiktől kaptunk egy küldit, de ugye még itt lesz Jacob és Miranda is. És ha jól emlékszem, akkor úgy terveztem, hogy Jacobbal fogunk kezdeni, úgyhogy ugye ide fogunk majd jönni. Ugye valami vészjelet kapott, így van egy hajóról, ahol lezuhant, és amin az apja dolgozott annó, úgyhogy lehet, hogy életben van, még nem tudjuk, de hát ha, bár ugye mondta talán Jacob is, hogy nem valószínű, de ezt meg fogjuk nézni, illetve van még itt nekünk 3 mellékküldés, ezek nem tudom most pontosan, hogy hol vannak, de hát ha útba estek, ezeket is megnézzük majd. Minden esetre most csinálunk főküldiből is, hogy fogjon, már nagyon sok van. Úgyhogy, illetve most nem tudom, ez mi ez a grunt? Legénység és veszélyt jelent, mielőbb beszélned kell vele. Remek. Jó, mindjárt megkezdjük Kellyt. How may I help you, Commander? Is there anything I should know? You have unread messages at your Olvasatlan üzeneteim is vannak. very anxious, pacing down in the cargo hold. You might want to check in on him. Anything else, Commander? Jó. Take care. Akkor először is olvasunk. Kék napok aktivitás lekövetve. Jó. Jó, menjünk le akkor először gyorsan. Gépházba. Na, ő valahol... Fú, de ő hol is volt? Nem is emlékszem. Itt... itt volt. Na. Na, mi a helyzet? Chambers said you're tearing up the place. Something wrong? Something is wrong, Shepard. I feel wrong. Tense. I just want to kill something. With my hands. More so than usual. Like it's not my choice. Like I just want to... I don't know. See? Why do that? What's wrong? Krogan vagy. Okir didn't imprint anything to help you figure this out? I see pictures of old battles. Voices of warlords. But this is a blood haze in my head. I want control. When we're moving, fighting, I focus. But here my blood screams, my plates itch. And even you are just noise. I'm tank-born. What is this? Don't know if I can help, Grunt. Sounds like we need one of your kind to look into this. Most off-world Krogan are warriors. Doctors don't leave the homeworld to Junka. I won't ask you to go there. I will control this. De... Tucsankába nem kell már menni. Joker can get us to the Krogan homeworld. I need everyone at their best. Thank you, Shepard. I don't like this. Fury is my choice, not a sickness. Oké. Beszélj a klánfőnökkel. Oké. Jó. Hát akkor lesz még egy utunk. Jó, viszont nem baj. Kezdjük Jacobbal. Először. Nézzünk egy térképet.
Hol is vagyunk? Már nem is emlékszem rá. Tömegrelé, igen. Oda kell menni szerintem, jó. Fel kellett tölteni a hajót, van minden. Jaj, segítsék, hogy itt vagyunk. Jó. Akkor hol kell segíteni? Ott kell segíteni. Akkor mehetünk is. Kettő, 1, 7, 5. AR2. Jó, ide jövünk. Jó, hát most igazából gondolom Jacobot vinni kell, így vagy, az alapból ki is választja, jó. Vonzás, gyújtólőszer, jó, kell a pajzsok ellen valaki. Pajzsok ellen kell valaki, túltöltés. A kis hullám. Hántcsapás. Jó, hát ugye Miranda, meg Garus. Hát Miranda vagy Garus. Oké, akkor most jön Garus. Hát. Jó. Jacobnak akkor lesz nagyon jó. Jöhet a 4. képessége. Maradjon életben. Jó. Garus 2 pontja van. Vele nem nagyon tudok mit kezdeni. Úgyhogy meg is vagyunk. Igazából. Hát ja. I have run a scan of the ship. I detect no life signs, but there may be useful technology or information still inside. Jó. Nem érzik el életjeleket. Hát mondjuk ez gond. Nem a legjobb hír. Elvileg megkapják, ugye? Tőlem. Milyen van neki? Kézi ágyú. Jó, mentsünk egyet. Na nézzük. There it is, and mostly intact. They could have survived impact, but it's been years. Ó, ott van valami hologram. Looks like it was stripped after the crash. They'd have tried to get a beacon up as soon as possible. Along with us anymore. We've done horrible things to the crew. The conditions they're in, they don't understand what we're doing to them. Distract them for 2 seconds and they forget what you did before the bruises show. It's got to stop. I'm talking to the others as soon as... Okay. Repeat, toxology alert. Danger of rapid neural decay. Local flora chemically incompatible with human physiology. Override. Beacon resumed. Pause time 8 years, 237 days, 7 hours. From the look of it, this beacon's been here a while. Why would they wait years to signal? Pause in beacon protocol. 8 years, 237 days, 7 hours. Pause is recorded as record deleted by Acting Captain Ronald Taylor.
That's not right. My father was first officer. Ronald Taylor was promoted under emergency command protocols. Other flagged issues: unsafe deceleration, local food and neural decay, beacon activation protocols. Who's in command of this ship? Where are the survivors? Captain Harris Fairchild reported killed following unscheduled suborbital descent. First Officer Ronald Taylor promoted in-field to acting captain. But where is he now? The location of the remaining crew of the Hugo Gernsback is unknown. This beacon has been unattended for several maintenance cycles. I assume unsafe deceleration refers to the crash. Give me the details. Following an unspecified impact and sublight drive failure, the Hugo Gernsback made an unscheduled descent at 465% of theoretical recommended suborbital velocity. The Hugo Gernsback then decelerated at 782% of theoretical recommended approach velocity, sustaining significant damage to investment and crew. Local food impairs brain functions? What are the effects? Impairment of mental function due to chemical imbalance begins within 7 days of ingesting local flora, regardless of decontamination or preparation. Impact on higher cognitive abilities and long-term memory is cumulative, but significant within a standard month. It is not known if neural decay is permanent. Data collection was not completed. Hát, nem fog emlékezni semmire. Why Még wasn't ha the életben beacon is van itt activated before valahol. now? This emergency beacon became functional after 358 days, 12 hours, following the unscheduled suborbital descent of the Hugo Gernsback. Activation was triggered remotely after 8 years, 237 days, 7 hours, on the authority of Acting Captain Ronald Taylor. Pause in beacon protocol is recorded as record deleted. Come on, let's get going. Let's check the ship. My father had the beacon for almost 9 years. Maybe that neural decay affected him. It must have after so long. Jó, hát nézzünk körül. Nem tudom, hogy arra, azt írja, arra kell. Most mit? Ne. Halló? Hát nem bírok menni. Beszorítottak. Azt írja, hogy arra kellene menni. Ha minden igaz. De ja, megnézhetjük itt mi van bent, ha be lehet menni. Hogy hát van valami jó kis technológia, vagy fejlesztés, vagy valami. Ami még nincs meg. What was her name? Sarah? Suzanne? My God, I can't remember her face. We need to get out. So I can remember, can think straight. They have to hurry. Jó hangzik. Hogy kell? Igen. Igen. Jó. Credit. Expect the luxury of due process, but this isn't a military ship. Just bumping the command line up a notch doesn't work. Captain Fairchild knew this crew. His replacement doesn't command the same level of respect. I'm hoping the man has it in him, but I don't. Hát igazából ennyi. Van itt a hajón, ahogy én elnézem. Nem nagyon tudok tovább menni. Másfelé. Tudod, hogy meg fognak támadni.
You came from the sky? The leader said someone would come. He delayed for so long, but he still has power. Some have lost faith. The hunters. They will have seen your star. They will not let you help him. What are you talking about? You're not making sense. I don't remember how to say it. He's our leader and we serve so we can go home. But some want to fight him. They were cast out. He exiled them. So they hunt his machines and those who help him. They don't believe that rescue will come. Hunters, they won't stop until the leader is dead. Kill them! Agents of the liar! He will not escape! Charge him up! Na, akkor mehet is. Egy új túlőször legyen bekapcsolva, az nem árt. Got no shield. Kapom. Elég sok idő, amíg visszatöltődik. Sokan vannak. Gotta hurt! Get over here! De jó. Mehet. De szarrá előtt pillanatok alatt. A szar lőtt oldalról állandóan, hát hihetetlen. De lehetne vonzani, csak megint bele fogja lőni a fedezékbe. Nem, az jó volt. They didn't have neural decay. They were insane. My father wouldn't let this go on. Something is very wrong. Ezek meghibbantak. Jó, mindjárt veszek lőszert, aztán beszélünk itt. Még a Csajszival. You killed them, but there are more every day. They want to fight. Hogy lesz több és több? She's lost it. We need to find someone who can make sense of this. Hát ők is ide tart, ők is a hajóval jöttek, nem? Tehát nem, hogy lehetnek többen is többen? Vagy akik megőrülnek, lesznek többen is többen? Az is lehet. Jó, minden esetre túléltem, úgyhogy mentsük le, éppen hogy. De már van valami a vízem. Strip for parts. Tech's wearing out. Those hunters must be laying on the pressure. Is that a Akkor még élhet az apja. They better be friendlier than the beach group. I need answers. Ugye, ha ő a vezető, vagy hát mondjuk fele tudja ki a vezető. Túlélő. They're from the same group as the ones that attacked us, but these are docile. There aren't any men here. Maybe it affects genders differently. Makes males get violent? Possibly, but the female on the beach said the exiled ones came back as hunters. It doesn't matter right now. One of these people must know what my father has to do with this. You have his face. He promised to call the sky, but he sends nothing. He forced us to eat, to decay. You are cursed with his face. Tehát azt mondják, hogy Jacob apja kényszerítette őket? Not the best reaction to the family resemblance, Jacob.
Why would my father force his crew to eat toxic food? Whatever's happening here needs to stop. Go away. You are like him. You will keep... He has a cruel face. His cruel face. He Jó, keeps us. akkor ezek Protects szerint nem us. tudok senkivel And se we így please beszélni. him. He is bad. He has a bad face like the other. Like him. You'll hurt me. Your captain demands open. Ha? Your captain power. His mechs shoot without question. Not exactly a long-term discipline solution. Well, that would make them hate him. But maybe it was just for defense. Please, here. You could end it. You have his face. But you fight his machines. You might stop this. This, I forget how to read. But this was the start. What he promised, and what they did to us. We need the sky. Take us back to the sky. Jacob, what does it say? It's a crew logbook. Some of them thought the beacon repair was taking too long. They were afraid they'd run out of supplies and lose their minds to the decay. My father restricted the ship food for himself and the other officers so they wouldn't be affected. Everybody else had to eat the toxic food and hope for treatment later. The rest is a casualty list. A few mutinied over the decision. My father and his officers turned the mechs on them. Okay. The beacon was fixed after a year, so the plan must have worked. Why no signal? Those weren't the last entries on the casualty list. More incidents, harsh punishments. It's like they're cattle or toys. In a year, all the male crew members are flagged as exiled or dead. They separated out the women, assigned them to officers, like pets. And after the beacon is fixed, the officers appear in the casualties too. After. My father took control and didn't stop it. Anything in there about whether the effects of the toxic food can be treated? Nothing. But it seems like the right call. If everyone gets it, who's left to fix the beacon? You'd never get out. But they did fix it. And the signal wasn't sent until now. I'm starting to see why. Does it say why he separated the men and the women? Or is it as bad as it seems? No, it turns to gibberish. Maybe the men got violent early on, but from the state of this place, I'd say the Hunter thing is recent. What he allowed here, Shepard? I don't see any justification. We haven't seen any other officers. He killed them? There were 5 after the crash. Medical, engineering, bridge staff. Should have had no problem fixing the beacon and keeping people safe. All killed within the same week. About a month after the beacon was repaired. Do you see an explanation for this? He's your father. Is he? None of this fits. Maybe the initial decision, but the rest? Abuse of power doesn't get any clearer than this. I need to find this man. Jó, hát gondolom majd tudunk vele is beszélni. Nézz szembe Taylorral. Nem tudok tőletek menni! Okay. This is Captain Ronald Taylor. Thank God you're here. My crew went insane. I only just got free. Huh. God damn it. It's really him. Just got free. He's covering his ass. Hát ez érdekes, jó, nem tudom, mentsük, várjátok, mi van itt? Nézzünk szembe vele. A legénység van és késedelmes mentőakcióért, igen.
Nem tudom, hogy hazudik, vagy őt is bezárták, nem is ő irányított. Jó, minden esetre mindjárt megtudjuk. Nem tudom, erre kell menni? Csak erre. Holttestek. The old corpse was posed, like a warning. The new ones were left where they fell. The hunters started fighting back. Gear up! Ez komoly. My shields are down. On target! Allied point casualties. Excuse me. Careful. I automated my defenses after the crew turned violent. They keep attacking. I had no choice. He had plenty of choices. A little late to blame his victims. Come on over! System failure. Status failure. Páncélre se tudok mit lőni hirtelen. De mindenki engem lő folyamatosan. Erre kár volt előni bármit is. Már alig volt élete. Vagy legalább dobnak lőszert. Eddig nincs annyira nagy baj. Incoming! Taking heavy fire. Excuse me. Firing a high impact shot. Micsoda? You're done! Impact event. Oh yeah. Az halt végül is? I've got it. Bakker, jönnek egy páran. Have a nice trip. Excuse me. Á, bakker. Soha nem fogynak el ezek se már megint? Se páncélom. Excuse me. Backup system engaged offline. Hostile forces. Gravity's one mean mother, huh? No shield. Impact event. I had to keep them busy, distracted, but it's getting dangerous. Thank God you've come. Érdekes. He had his fun, and now he wants out. Son of a bitch. Jó, vegyünk fel lőszert. Nem kell, mert van. Viszont a nehéz pisztolyt lehet majd fejleszteni. Merre kell most menni? Hogy erre kellene menni? Arrafele? Semmi? Csak meg tudom kerülni a kis sziklát? Jó. Lehet egy olyan Black Stormot kellett volna egyébként ide lőni rájuk. Nagyon sokan voltak. Majd most? Hostile! Alig van lőszerem, bakker. Elment mögé. Routing power. Hostile forces having engaged. Force casualty.
Jönnek még? Ó, jönnek még. Have a nice trip! Systems engaged. It took years to train my guards. I'm afraid you'll have to fight them to rescue me. Érdekes. Throwing people away. This thing is not my father. Milyen emberek? Ezek robotok. Alkatrészek. Jó, legalább egy. Ezt le kellene menteni. Mielőtt itt meghalok. Igen, nyílt itt a terep. Nyugodtan előheted, azaz. Ja, hogy ezekre gondolt. Már Jacob. Őket áldozza fel. Ő. Az mi? Ó, bakker. Jó, akkor mehet. Nem áll, hogy meghalt rögtön. Jaj, könyörgöm, mert ide álltál elé. Hol? Tök jó. Kinézhetsz nyugodtan, amikor nem lő, én nem bánom. Gyere ide! Jó, bakker, jó, halok. Ja, itt nem lehet átugrani. Ez így van, bújós. Jó, nyugodtan, persze. Ne, nyugodtan guggolj le, azaz. Nem baj, az legalább nem... Ne gyere már ide, könyörgöm. Ó, Istenem, ez a szar. Nem, az a baj egyébként, hogy... Az a sprint! Elfáradt szegény, 2 lépés után a szuper katona. És mi robbantott? Jaj, mi a szar robbantott fel? Nem, tehát olyan szinten visszük az életemet, hogy elképesztő, hihetetlen. Semmi, kis tudok rájuk nézni. Garus egyből meghalt, bazd meg. Istenem. Nehogy a pajzsát le tudnám legalább gyorsan kapni. Hihetetlen. Gyere már ide, vagy nem értem, hát... Affirmative. De jó, hogy ők látnak rá. Jaj, ez a játék, ez meg. Mi ez? Nem tudom újra tölteni. Hát hol tudnám? Hol tudnám? Az baj, hogy Black Storm is sajnos erre nem nagyon hat. De mi ez?
2 lövéssel. Vissza tudok futni. Moving. Nagyon helyes. Nagyon helyes. Nem tudom, be tudom-e fagyaszt. Beakadt valahova? Vagy hol lépeget? Majd jön, mi állt, úgy van. Nem tud ide jönni? Nem nagyon helyes. Nem tudom, reméltem befagyasztni, de mondjuk... Nem nagyon. Nem tudom, mi ellen jó ez a fagyasztás. Ah, de, illetve befagyasztni. Ah, nem. nem fagyasztottam be. Az gombot nyomtam már megint, hála az égnek. I'm taking fire. Nem tudom, fogok-e látni. Pont ettől az első segélytől. Vissza se nagyon van, és ott még katonák is vannak ugye a másik oldalon. Jött a pisztoly! De mondjuk ez már erre tudok? Ja, nem tudok. Hát hol tudnék? Majd egy fél óra múlva, úgy van. Jó. Pajzs után egy 10 percig várni kell. Na minden esetre még évfegyverem mondjuk van. Többiek haltak. Hogy kell feléleszteni őket? Ja, egy -2 rögtön, ne? Nagyon jó. Nem gondoltam, hogy hiába élesztem fel, ugye rögtön megöli őket a meg. No shield. No shield. Gondoltam. Hogy no shield lesz ebből. Abban a pillanatban. Meghalt mindenki? Hála az égnek. Abban a pillanatban mentsük le. Fú, ezek a mekkek, bakker, ezek nagyon durvák. Most is megölt volna, vagy nem tudom, meddig szaladtam volna vissza a Normandiáig, hogyha onnan tovább tud jönni. Ugye nem gépfegyverrel lő, akkor rakétával lő, és én meg alig tudom sebezni. Hulladik elem. Kredit, van-e még itt valami? Hát. Hol írja, hogy elfárad egyébként? Vagy... Jó. Na, ott az apja? Ez nincs megbudjanva. Itt tartották fogva? Nekem nem úgy tűnik. You're here. I knew a real squad would blow through just fine. Sorry if the mech scuffed your pads. I'll get you something nice when we get back to Alliance space. I've gotta have some back pay coming. What about your crew, acting captain? Total loss. The toxic food turned them wild. They propped me up here in some kind of ritual behavior. Waiting for a chance to signal has been hell. That's the best you can do? You let all your people talk back like that? Who are you exactly? Commander Shepard of the Normandy. I believe you're acquainted with Mr. Taylor. Taylor? Jacob.
No. Not Jacob. Why not me? Would 10 years of this look better to anyone else in the galaxy? You have to understand, this isn't me. The realities of command, they change you. I wasn't ready for that. I made sure you were taught right. Before I left, I'd hoped to leave it at that. I'm not unreasonable, Captain, but 10 years? What happened? God damn it! Why did you do this to your crew? There was resistance to the plan. Mutiny. We had to take a hard line to keep order. And things settled down. As the decay set in, we made sure the crew were comfortable. Some even seemed happier. Ignorance is bliss, right? And they were grateful for guidance, like an instinct. Pure authority was easy, at first. Months in, the effect lowered inhibitions. They got territorial. Rank, protocol, they couldn't understand. We had to establish dominance. After a while, the perks seemed normal. That's it? You created a harem and played king? 10 years in a juvenile fantasy? I can't point to where it all went wrong. But when the beacon was ready, revealing what happened didn't seem like a good idea. What happened to the other officers? Anders found his conscience a little late to step back. He had an accident. Things got tense. End of the Balesetet day, szenvedett. I was the one with the mix. I got a little basic in setting examples. But I was kind to my people once things settled down. Seemed like I'd earned some peace. You fought over people like they were toys. Things. The stores from the ship couldn't last forever. You had to know this would end one day. Dining for one can really stretch things out. Besides, I can think of a lot worse retirement plans than stripping down and joining the droolers. That was before the hunters, of course. Dumb or not, I'd feel it if they got their hands on me now. They want blood. I'd prefer to keep it. It's all about you. Everything. You didn't feel any responsibility to get out of here for the sake of family? I gave him a good start. He was a smart kid and was better off not following me. We figured that out a long time before I took jobs in deep space. And after things escalated here, it seemed best to just disappear off the galactic map. Till you needed someone to save your ass. There's no way I'm letting this slide, Taylor. A price will be paid. How much? What kind of math can balance these lives? His life isn't worth pulling the damn trigger. I don't know who you are, because you're not any father I remember. Jó, hát ezen ne lője le az apját. We'll secure him for an alliance court. For every year here, he'll have 10 to think about it. Give him all the time in the galaxy. The man who did this doesn't know right from wrong. I'm sorry, Jacob. I did the best I could. I'm 10 years past believing that. Hát hárman túlélték. Az igen. Jó, Jacob képessége elérhető lett, ugye ő tudta a pajzsot, ami igazából ugye van nekem. Ha nem lenne, akkor be tudnám kapcsolni. Alliance ships are inbound to secure Captain Taylor and his crew, Commander. We'll be long gone by the time they get here. Don't even give him the taillights. Roger that. What do you mean it wasn't you? Jacob, if I had leaked the information about the Gernsback, I would be smiling at your resolution of the situation. I am not smiling. Nothing goes through this ship, my ship, without a report to you. I had no more reason to believe Jacob's father was alive than he did. But I'm happy to know the situation is behind you. Fine. You didn't forward it. So who did? I did. Was this supposed to be a favor? Or did you just want to see him squirm? What he did with it was his own business. There was a time when it mattered to you.
Sending this along seemed like keeping an old promise. I keep my promises. Miranda, we'll discuss your liberal interpretation of security protocol in private. Shepard, Jacob. You good with this, Jacob? It's all bull, Shepard. Captain Taylor can rot in prison. Doesn't change who I am or what I know. I've already mourned the man he used to be. I guess he was a good enough father that even he can't screw up what he taught me. You had no idea Miranda was behind this? No, she's got a good memory. Selective, but good. I haven't thought about those days in a long time. Can't figure which promise she meant, though. Not sure I really want to know. She requires a better man than I. Come on, we've got work to do. Aye, Commander. Shepard, thanks for the help. Anytime, Jacob. Oké. Na, de legalább nagyon jó. Renegád is ment, meg a példakép is ment feljebb, szuper. Tudunk fejleszteni. Nehéz pisztoly. Jöhet. Nehéz páncélzat, hozzáférés. Micsoda? Normandia páncélzat fejlesztés. Jó, igazából tudunk mindent, mert van egy csomó nyersanyagom. Teljesen jó. Oké, de nagyjából akkor így ennyi volt most. Jó. Nézzük, kérdezzük el, itt van-e valami info. How may I help you, Commander? Is there anything I should know? Garrus received some news that put fire in his eyes. Maybe you should speak with him down in the main battery. Anything else, Commander? That'll be all. I'll be here if you need. Na, Commander, akkor Garrusnak I think is. you'll want to talk to Garrus. Igen. Garrus is tudja, hogy akkor ad majd nekünk valami küldit. Hol van ő? Jacob Mordin. Itt van. The commander's put together an impressive team. I've never worked with so many aliens before. They're a small army. We might just pull this mission off. És még jönnek még majd egy párom. Shepard, I'm glad you came by. I've got something. I may need your help. You remember Sidonis, the one who betrayed my team? I found a lead on him. Oh. There's a specialist on the Citadel named Fade. He's an expert at helping people disappear. Sidonis was seen with him. What happened? How did Sidonis betray your team? He tipped off the mercs, told them where our base was. He drew me out with a false job, then let the mercs hit my team. My men weren't prepared. They tried to hold them off. By the time I got back, there were only 2 survivors. They didn't last long. All 10 of them dead. Because of him. What are you planning to do when you find him? You humans have a saying. An eye for an eye, a life for a life. He owes me 10 lives, and I plan to collect. You sure that's how you want to play it? I'm sure. I don't need you to agree with me, but I'd like your help. Yo. Where do we find Fade? I've arranged a meeting. We'll meet him in a warehouse near the Neon Markets down on Zakera Ward. Thanks, Shepard. I appreciate you taking the time to help me. Akkor megyünk a Fellegvárba. Majd. Jó, most nem is tudom, melyik, mindjárt meglátjuk, hogy még hol, mik vannak. Ugye az egyik helyen nagyon sok minden van. Egyszerre ott le lehetne tudni.
Viszont lehet, hogy előbb segíteni kellene nekik, ugye még Mirandának is kellene. Illetve... igen, a beavatás. Igen, és ugye Garus. Előbb nekik kellene segíteni. Régi vér, meg Jack, nagyon sok minden van, meg Miranda. A lány hugát, igen, Orianát, Mirandának az Iliumra kell jutnia, és el kell menekíteni onnan a testvérét. Úgyhogy, ja. Lehet, hogy ja, megyünk így sorba már, mint ahogy megkaptam a küldiket. És majd csak utána megyünk az új emberekhez. Szóval térkép. Illetve hát nem. Töltsük fel a hajót. Habár valószínűleg ott is lesz. De azért biztos, ami biztos. Szóval foglald vissza a szállító hajót. Mondjuk az nincs messze. 95%. De jó, mondjuk azért mellékküldi. Talit majd beszervezzük, Jacknek majd segítünk. Hova kell majd menni? Mordin, Tucsanka, Garus. Aha, Miranda ugye itt van. Na most itt nagyon sok minden van. Úgyhogy lehet, hogy akkor nem Mirandával fogjuk kezdeni, mert itt majd megcsinálunk mindent. Ó, visszafoglaljuk a hajót. Majd mit csinálunk vele. Ez merre van? Bindur. Minden. Nem itt van, azt hittem, az itt van. Foglalóba kell. Jó, ez nem lesz szerintem olyan sok idő, úgyhogy ezután mi majd el tudunk menni segíteni valakinek a csapatból. De meglátjuk. Jó. Költs pontokat, oké. Lojális lett, szuper. Ja, és akkor már megjelenést tudok neki változtatni? Tök mindegy. Jó. Jó, most Garus volt, akkor igazából jöhet. Ki jöjjön? Lökés, hullámvonzás. Nehéz pisztolyok, puskák. Jó. Túltöltés van. Most olvastam el végig, de mindegy. És jó, jöjjön így Jack meg Kasumi. Hát. Nagyon jó. 4. Akkor legyen egy pajzs. Meg egy, ja, majdnem mondtam, még egy fagyasztó, ha már egy ponton van, de... de se baj. 0, 6. Nem. Jó. No. Senki sehol?
Ezzel lementem, mert tuti lépek 2-t és 6 darab megjelenik itt az ajtóban. Ha? Na, akkor mehet a területi túltöltés, azaz. Jó, hogy bomba kellett volna még oda egyébként. Pont addigra el fognak szaladni. Löpök? Hát, egy-kettő legalább itt lebeg. Jó, oké. Lőszer? Lőszer. Várjátok, valamit tudtam olvasni. Ez hol van? Mit tudok itt olvasni? Nem látom. Roldos transmitter olvasás. De az hol van? What were these people doing here? Jó, valahol megláttam. Az igen. De ez hol? Én most... Ja, itt van. Bakker, hát itt van előttem. Eszem meg, és itt volt a földön. Jó. Visszafoglaljuk a hajót. Ez nem egy ajtó, azt hittem. Illetve az csak valahogy ezt nem lehet kinyitni. Is there anyone else here? Nem tudom, szerintem nem ennyien voltak. Vagy lesz, aha. Ott robban? Mehet? Mehet? Jó. Jó. There's gotta be a way in. Done. Ja, és most már nyitva is van. Jó, merre kell menni? Arra? Akkor ezt erre megyek. Vagy tök mindegy. Hát ő odaégett. Ez nagyon jó. Máshogy nem tudok csinálni. Erre is lehet menni, vagy erre is kell? Aha. Fedezék? Nincs. Hát, nem is tudom. Jó, az ott, ja, gondolom oda kell akkor majd menni legutoljára. Ki kell nyitni valahogy az ajtót. Lőnye. Lelőhetitek nyugodtan. Nem tudom, hol vagytok? Hol vagytok? On it. I'm going. Az igen? Láttátok mit tudok? Még hátrafele is tudok lőni.
What happened here? Mi történt itt? Ők is odaégtek, de mi a túró? Jó, az is zárva van. De innen jöttem. Innen jöttem. Jó, menjünk fel. Ja, azt hittem itt lépcső lesz. Semmi sehol. Szomorú. Na, kinyírtátok őket? Fejes. De ezt kapcsoltam be. Jaja, innen jöttem. Mit kerestek ott fent? Hát ott... Most már nem tudom, összekavarodtam. Jó, szóval... Igen, erre voltam, itt mentem fel egy... Vagy ez nem ugyanaz a rész? Igen. De hát ugye, igen, az ott zárva, ott voltam. Ott jöttem ki, most. Vagy nem? Vagy itt oldalt jöttem ki? Még kellene ilyen konzolt ugye szerezni, igen. Vagyis mi találni, ugye, ahol felül tudom írni a cuccokat. Vagy lefele is tudok menni? De onnan jöttem. Nem, mert lentről jöttem. Ó, megnézzük erre mi van, erre nem voltam elvileg. Ha? Watch the landing. Mehet az ánycsapás. Going dark. Menjél, bakker, mi a túró? Nem lőjetek már agyon! Jó, mehet. De kár, hogy neki nincs semmi, ami a páncélt tudja lőni, meg nekem sem mondjuk. Jó, kis hújját eltaláltam. Gyorsan leírta. Na, a főkonzol, ez az. Nyissuk ki az ajtókat. Hajtómű nem működik. Akkor még sem nyitjuk ki az ajtókat. Energiacellák. Nagyon jó. Plusz 2. Akkor most... van 2. Jó. Igen, hogy egyet ellőttem. Na, és akkor most mi van? Mit tudok itt csinálni? Most már itt van az ajtó, már kinyertem itt egy embert, és elolvastam, hogy a hajtómű nem működik.
Mert ugye jól láttam, itt nincs tovább ajtó, ez nem tudok csinálni semmit. Jó. Akkor megyünk vissza. Még nem tudom, fel tudom-e törni, de a pirosat nem hiszem, hogy fel tudom törni, mert ott nem mentem mondjuk ott végig a folyosón. De akkor vagy valamit nem vettem észre, vagy nem tudom. Ez még piros. Itt volt még egy ajtó, ami piros volt. Jó, akkor mindjárt vissza megnézzük, fel tudom-e törni, igen, de itt megvizsgálva nem tudom, hol van biztonsági konzol, nincs sehol semmi. Ott miért mutatja, hogy arra kell menni? Á! De ezt meg lehet itt kerülni. Menjünk. Á, tudtam én, hogy van. Konkrétus elé működésképtelen. Jó, van. Te azt hittem, már végre ki tudom nyitni az ajtót. There's gotta be a way in. Aha! Megvan. Ez igen. Ez oda. Te mi voltál? Done. Done vagy die? De az is kinyílt vajon? Gyorsan visszamegyek, meglesem. Melyik volt az? Kíváncsiságból, mert tudjátok, egyből bejön valami cinematik, és nem fogom tudni megnézni, de azt nem nyílt ki. Mentjük le. Nem mentjük le. Watch the landing. Az halt, vagy csak leguggolt? Ó, de jó. Akkor az árnyékcsapás mehet. Haló? Én nem bánom, hogy ide jönnétek amúgy harcolni, vagy valami. Nyugodtan. Ő még mindig él. Szomorú. Akkor dobja már egy bombát, vagy valamit, vagy mit tudom én, valami legyen. Ez az. Jó. Kettő töltény. Nem akarjátok lelőni? Nem, mi? Jönnek a másik oldalról? Semmi töltény nem kapok. Te mi vagy? Lehetett volna azért itt még...
Hogy elhúztak arra jobbra. Már mindenkik jobbra. Jó, nem tudom, hol van Jacob, vagy mi Jack, de mindegy. Jó, nézzük meg, mi van itt. Igen.